van takarítva minden. Aha, ürítés van. Hát még egy kisebb sorúcsa. Zsúg be, fú. Na lássuk mi van itt meg a lekréziában. Nincsen? Nagyon jó. Nincsen Vojtnánke, fenyőfose. Sajnos. Egy fenyőfajó lett volna. Ez csak papír. Nincs. Egy fenyőfajó lett volna. Azt szerintem volt üresítés. Hogy beessél. Ha beesett, kiesett. Mi a nagy dolog? Ne essél le. Ne törögek. Fogd meg a kezét István. Hoppá. Azt akar, mikor jön vissza. Na, emel meg. Mindegy, még felőle. Na. Na. Fel, fölfelé. Úgy ullapulom. Mennyből az angyal, eljött az átok, pásztorok, pásztorok. Hogy Betlehemben sietve menve pásztorok, pásztorok. Știți să colindați, mă? Păi știu, da, sigur. Ce veste minunată, lângă Viflaim se arată, cerul strălucea, îngerul venea, pe o rază curată. Bine, să trăiți! Și dumneavoastră, Doamne ajută! Doamne ajută! Doamne ajută, domn părinte! Dacă vă rog frumos, 2-3 lumânări, că mergem până în cimitir, nu ne puteți da. Vă rugăm foarte mult! Haideți acolo în față! Da, bine, mulțumim! Acolo mai aduc că nu mai să vă ajung, astea 4. Cred că da. N-am tu rogatul. Arra meg teszünk, de azt a tetejére teszünk. Nem, ez ilyen földi. A földi, megáll, nem probléma. Meg kell tenni valaki, ne esenek. Légy szíves, egy tüzet adjál. De az nem tudom, hogy fogalmi ottan, nem Nem minden számít, de meglássuk. meglássuk. Azt mondta a vak is, és meg sem nem látta meg soha. Hogy? Jó lesz. Van, mert van, még van begáz benne, csak nem tudom, be kell reglalja. Na, még hogyha van gyertya, van ilyen gyertyatartó is. Nem tud ide jönni. Az maradhat Még teszünk ide is valahova. Úgy látod, a karácsonykor. Szabad kártálni? Igen? Mennyből az angyal eljött hozzátok, Pásztorok, pásztorok, hogy Betlehemben sietve menve
Lássátok! Szervusz, öreg barát! Szervusz! Mondom, karácsony! Hogy vagy? Hogy vagy? Á, itt né. Gyulával ketten. Szervusz! Gyulával ketten? Hogy vagy? Én is egy kicsit megfagyva. Húzd az ajtót legalább ennyire, hogy ne legyen Hát hideg. behúzzuk, hogy ne jön be a füst, igen. Kellemes karácsonyi ünnepeket kívánok, barátom. Viszont Egy kis kívánok. ajándék, Puszi, puszi. Hát, amennyire futott. És köszönjük kívánok, rá a hogy drága egy- jó Istennek és a drága barátainak, azért, hogy Egészséget. gondolkoztak ránk, és mert mi is gondoskodunk azért, annyira, amennyire lehet. És a jó Isten tartson meg tégedet is, Tégedet is, barátom, és minket, az egészünket, az egészünket. mert ez egy olyan dolog, amit nagyon sokan nem tudják megcsinálni, Nem tudják megértékelni csak egyesek. egyesek. Mi Kellemes, kettősök kellemes karácsonyi ünnepeket viszont kívánok. kívánom. Vagy Timi, tákér, hozzá. Én tudom, hátul vannak. Ott hátul vannak. Ez nehéz dolog lesz, egy kicsit lássuk, mi van itt ezekbe. Ez nem tetszik. Ez sem tetszik. Ez igen. Hallgassunk egy kicsit Freddie Mercury-t, ez jó. Megy vagy nem megy, lássuk. Megfagyott az el, vagy nem fagyott meg? De az a play. Az a play, hát. Aha. Jó, rakom. Nem, fajva kezdek. Az a baj. Nem is találom. Szép karácsony van. Ha? És nagyon örvendek, hogy nem tudom Kimossa beszélni lehetünk dologban, el. levisz a zene. Ilyenkor csak a bögögitár érdekel. I as a champions to win. I will be flying today. We are the champion. We are the champion. Annyira akarom, hogy ezt a társaságot, amelyik látom minden közöttünk, bocsánat, találkozunk minden nap, és inkább fogjunk egy jó kezet, és hogy puszoljuk meg egymást, ha bár nem vagyunk homokosak. De viszont nekem ez egy nagyon-nagyon fáj ez a dolog, amelyik, és örvendek is valahol, hogy van egy haverem, vagytok ti, és mindegyik barátaim vagytok. Egyszerűen hallgass. Hát, hallgass, mert megesz a farkas. Nem baj, Te az enyém vagy, legalább csont marad belőlem. én vagyok a farkas. Igen. És akkor nem marad belőled még a csont se. Úgyis karácsonyra el vagy készítve. Csináltam egy menüt, lesz belőled oldalas, disznófősajt, Igen. minden. Hát már meghíztál. Hát jó. Én elviselem ezt is, mert nem arról van gond, de viszont örvendek. Tudod, mennyire örvendek? Hallgass, mert megesz a farkas. Szervusz. Örvendek, hogy vannak ilyen kis fiatal barátaim. Tehát én már a legjobb. Nesze így áll. Öreg ló vagy már. Nem úgy kell mondani nesze, mert azt kell mondani, tessék, lesz szíves. Így áll egy órán. Hát légy szíves, öreg ló így áll. Na, szabad ilyesmit mondani? Hát ebben öreg ló vagy. Most már ma holnap ki kell lőjelek. Olyan Most vagy, már- mint már... Olyan vagy már, mint Hóismáknak, Rózsa Sándornak a lóva. Ki kell lőjelek.